Figyelem, akár 2500 eurós bírságot is kaphatsz, ha rosszul választod szét a szemetet Németországban. Ne essetek kétségbe, segítünk eligazodni a hulladék dzsungelében és elkerülni a bírságokat. Okosan válogass. Üveg, papír, műanyag, mindegyiknek saját kukája van. Például kék kuka az a papír, sárga a műanyag, barna az bio, és a fekete minden más. Az utóbbi kettő változhat, nézz utána, hogy nálad pontosan melyik. Üvegeket is szín szerint kell válogassuk. Azt hitted, hogy ez bonyolult? Váld ki a végét. Az üveget csak adott időpontokban dobhatod ki, és azokat is szín szerint kell válogatni speciális kukákba. Vasárnap és ünnepnapokon szigorúan tilos üveget kidobni, akár 500 eurós büntetést is kaphatsz érte. A használt lemerült elemeket se dob csak úgy ki. Minden üzlet bejáratánál találsz erre kijelölt gyűjtőhelyeket. A fand csodája, üres üvegek azok a kincsek. Gyűjtsétek a fandos üvegeket és cseréljétek be őket a boltban. Régi kütyük, speciális gyűjtőpontok várnak rájuk is. Ha ezeket betartod, biztos nem fogsz bírságot kapni.